Sziasztok, Szemlék a sütik birodalmáról! Ebben a videóban igazi retro sütit fogunk készíteni, mégpedig Fanta szeletet. A tojássárgáját a cukorral kavarjuk habosra. Majd öntsük hozzá az olajat. Adjuk hozzá sütőpart, kakót, valamint a lisztet és kavarjuk össze. A tojásfehérjét verjük kemény habbá. Majd forgassuk a masszához. Öntsük sütőpapírra a bélelt tepsibe. Előmelegített sütőben 180 fokon süssük 15 percig. A vajat a cukorral kavarjuk habosra. Adjuk hozzá a túrót, vaníliás cukrot, valamint a citromlevet. Ha szeretnénk, hogy sejmesen krémes legyen, pótmixerrel törjük össze. Majd simítsuk a kihűlt piskóta tetejére. A pudingport a cukorral, valamint egy kevés fantával kavarjuk csomómentesre. Majd öntsük hozzá a többi üdítőt is, és főzzük addig, amíg áttetsző nem lesz. Nem kell túlfőzni, mert akkor megrepedhet a tészta tetején. Hagyjuk langyosra hűlni, majd öntsük a túrókrém tetejére, és tegyük hideg helyre, hogy megdermedjen. De kinek jöttek a kedve a nosztalgiázáshoz? Írjátok meg kommentben, hogy nektek mi volt a kedvenc sütitek gyerekkorotokban. A recept linkjét megtaláljátok a leírásban. Legyen sütiben gazdag napotok! Sziasztok! Ahó, itt vagytok mi, nézzétek meg a többi videómat is, például ezt a kettőt itt mellettem, valamint ne felejtsetek el feliratkozni, hogy ne maradjatok le a legfrissebbekről. Hamarosan találkozunk, addig is legyen sütiben gazdag napotok! Sziasztok!